Akik régóta ismernek, tudják, hogy mindig is műsorvezető szerettem volna lenni. Ezért jelentkeztem annak idején a Metropolitan Egyetemre, ezért kiabáltam az emberekkel állandóan a gólyatáborokban, hogy őrület, ezért hagytam, hogy nagyon sokan valamiért állandóan Balázsnak csúfoljanak, ezért vágytam sokáig arra, hogy én majd egyszer az RTL-nél dolgozzak, és ezért voltam nagyon boldog akkor, amikor a diploma megszerzését követően egy pici kulturális tévénél sikerült elhelyezkednem. Eleinte riportokat, később híradókat bíztak rám, aztán egyszer csak a főszerkesztő megtalált azzal az ötlettel, hogy mit szólnék, hogyha az újonnan induló talkshow-t rám bíznák, mint műsorvezetőre. Gondolhatjátok, hogy mennyire oda voltam az ötletért, azt éreztem, hogy minden úgy alakul, ahogy a nagykönyvben meg van írva, soha nem felejtem el az első forgatási napot. Szabó Sipos, Barnabás és Lukácsi Sándor voltak a vendégeim egymás után, egy kamera rajtam, egy másik kamera az alanyon, egy harmadik kamera a sinen, rendező, asszisztensek, gyártásvezető, sminkes, rengeteg fény. Tényleg úgy éreztem, hogy ez a tökéletes kezdete egy klasszikus médiakarriernek. Aztán a forgatási nap végén egyszer csak megjelent egy kolléga, aki addig egy szerkesztőségi ülésen volt, és közölte, hogy mindannyian ki vagyunk rúgva. A tévé gyakorlatilag csődbe ment, az anyagot nem csak, hogy nem adták le, de soha meg sem vágták, és én időnként még elszenvedtem egy-egy castingra, de hamar be kellett látnom, hogy ez a klasszikus médiakarrier még azelőtt befejeződött volna, hogy sikerült volna elindítani. A jó hír viszont, hogyha tekerünk 3 évet, akkor kiderül, hogy ez is én vagyok. Éppen a Magyarországra először látogató Linkin Parkkal készítek élő interjút a Volt Fesztivál hivatalos Facebook oldalán. Tetőtől talpig szponzorcuccokban vagyok, ami eleve már zavarbejtő, ráadásul valaki az interjút követően odajött hozzám, hogy aláírást adjak. Nem azért, mert összetévesztett valamelyik együttestaggal, hanem azért saját elmondása szerint, mert hogy én csinálom a Facebook videókat. Mondhatnám, hogy mindig is ezzel szerettem volna foglalkozni, de ez nem igaz, mert ez a dolog 1,5 évvel ezelőtt egyáltalán nem is létezett. Mi történt a 2 dolog között? Volt egy pont, amikor felismertem, hogy ahhoz, hogy én képernyőre kerüljek és műsorvezető, riporter legyek, egyáltalán nincsen most már szükségem a televízióra, hiszen a közösségi média a legkülönbözőbb felületeken ad arra lehetőséget, hogy így viselkedjen az ember. Ennek fényében alkottam meg a Facebook Live riporternek a fogalmát, és ennek keretein belül Facebook Live stábként nyújtok különböző szervezeteknek, programoknak közvetítői szolgáltatást. Azért vagyok itt ma nálatok, mert szeretnék mesélni az elmúlt 1 évnek az úttörő tapasztalatairól. Hogyha elfogadjuk, hogy egy új műfaj van kibontakozóban, és elkezdjük ezt a klasszikus televízióval összehasonlítani, akkor azt látjuk, hogy rögtön első ránézésre egészen elképesztő különbségek jelentkeznek. Az első és talán legfontosabb az, hogy a Facebook Live imádja a transzparenciát, nagyon szereti megmutatni, hogy a benne lévő karakterek, szereplők hogy érzik magukat valójában, és ami még fontosabb, mi történik valójában a közvetítés közvetlen környezetében. Ha belegondoltok, a televízió általában ezzel szemben nagyon fix, tökéletesre komponált képekben gondolkozik, és minden csak úgy szeret megmutatni, hogy számára a legelőnyösebb. A másik nagyon komoly különbség a mobilitás. Tekintettel arra, hogy pici, egyszerű technikákkal dolgozunk, megtehetjük, hogy bejárjuk a teret, összeköthet a Facebook Live Reporter különböző nézőpontokat. Vegyünk egy példát, képzeljétek el egy koncertet, vagy egy olyan műsort, ahol zenés, táncos mulatságok követik egymást. A televízió általában 2 dologban gondolkodik. Vagy megmutatja a műsort különböző szögekből, vagy a backstage-ben a műsorvezető riporter interjút készít a sztárokkal. Ezzel szemben a Facebook Live riporter megteheti, hogy elindul a tömegből, megmutatja, hogy milyen a hangulat, hogy érzik magukat a látogatók, elkezdheti megkerülni a színpadot, élő adásban fennakadhat a security-n, aki számon kéri rajta, hogy most akkor a karszalag megfelelő, meg a badge, ami rajta lóg, az oké. Hátul megnézheti, hogy hogyan szerelik a fényeket, hogyan állítják be a dobszerkot, és aztán eljuthat, kiérdemelheti az interjút az alannyal, a fellépővel. A harmadik alapvető különbség, hogy hogyan reagál a 2 műfaj a véletlenekre. Valamiért az a tapasztalatunk, hogy az emberek nagyon sokszor félnek a szerepléstől, és ez igaz azokra is, akik még a tévében egyébként hozzá vannak szokva. Ha valami véletlen történik, elkezdjük magunkat nagyon-nagyon rosszul érezni. Csak hogy a közelmúltban említsek egy érdekes példát, talán sokan emlékeztek a kollégára, aki egy halászlé fesztiválon elképesztően szétcsapta magát, amivel alapvetően nincs is gond, és az is természetes volt, hogy őt le kellett keverni, de valamiért a kolléga bent a stúdióban nem tudta az egészet egy poénnal elütni, mint mondjuk, amint látjuk, a kolléga remekül érzi magát a fesztiválon, egyéb híreink következnek. Helyette csak merett maga elé, és próbálta az egész helyzetet túlélni.
hogy hozzak egy másik példát, ami a nemzetközi vonalon történt meg, ezt is remekül ismeritek. Itt egy CNN-es szakértővel történt meg, hogy egyszer csak a gyerekei berontottak a helységbe, utánuk a feleségével. Az emberünk annyira kétségbe esett, hogy a tökéletességre törekvő rendszerbe ő most nem illeszkedik be megfelelően, olyan kudarc élménye volt, hogy a saját tulajdon csemetéihez nem volt hajlandó hátrafordulni. Csak merett maga elé, és próbálta az egész jelenetet túlélni. Megnyugtatásként találtam róluk egy képet, hogy tök jól vannak egyébként. Különösebben amúgy nem kell értük aggódni. Azért tartom nagyon fontosnak elmesélni ezeket a különbségeket, mert ezeken keresztül láthatjuk azt, hogy teljesen átalakul, ahogy néhány dologhoz viszonyulunk az életünkben. Érdemes belegondolni abba, hogy jelenleg a világon körülbelül 28 000 tévécsatorna működik. Ez alapvetően szép számnak tűnik, de ha belegondolunk, hogy több mint 2 milliárd Facebook felhasználó van, akik az elmúlt években létrehoztak több mint 65 millió Facebook oldalt, akkor muszáj elkezdenünk azon gondolkozni, hogy ez az új műfaj könnyen lehet, hogy később a meghatározó műfaj lesz, és nekünk pedig át kell gondolnunk, hogy milyen viszonyunk van a nyilvánossággal, és hogyan kezeljük ezeket a különböző médiumokat. Tegye fel a kezét az, akinek jelenleg itt a teremben van okos mobiltelefon a zsebében. A fények miatt semmit nem látok belőletek, de valószínűleg a többség most feltette a kezét. Ez azt jelenti, hogy itt mindenki lehet a saját maga médiumja, sőt, hogyha van valamilyen Facebook oldal, valamilyen szervezet, valamilyen egyéb kezdeményezés, aminek ti az adminjai vagytok, akkor abból is csinálhattok saját médiumot. Gyakorlatilag az egyetlen ember a teremben, akinél nincsen erre alkalmas eszköz, az én vagyok. Ennek egyetlen prózai oka van, képzeljétek, most is élő adásban vagyunk. Gondoltam, ha már itt vagyunk, akkor megmutatom, hogy ez a dolog hogy néz ki általában. Nagyon egyszerű, pici technika tökéletesen alkalmas erre, nagyon sok különböző telefon, stabilizátor teszi az embert alkalmas arra, hogy különböző közvetítéseket csináljon. Bejárhatom a teret, hátra mehetek, megmutathatom, hogy az emberek hátul hogy érzik magukat. Elindulhatok a backstage-be, megkérdezhetem Kepes Andrást, hogy érzi magát, mielőtt kilép a színpadra, mielőtt ő is fellép hozzánk. Ez gyakorlatilag már a Facebook Live Reporter, semmi egyéb varázslat nem történt, viszont felmerül a kérdés, hogy hogyan lehet ebből Facebook Live stábot csinálni. Nagyon egyszerű, szeretném megkérni Natit egy pillanatra, hogy csatlakozzon hozzám a színpadon, aki úgy tesz, mintha rögtönöznénk, de természetesen nagyon sokszor begyakoroltuk még ezt a jelenetet is. Szia! Nati, hölgyeim és uraim, ezzel a lendülettel megalakult a TEDx Metunak a Facebook Live stábja. Lemehetek? Vagy visszaadjam? Kérlek, tedd le, a talpát ki kell az alján nyitni, azt az egyetlen, amit nem gyakoroltunk, és remélem, hogy nem ezen fogunk elcsúszni. Ez tehát a Facebook Live stáb, és van néhány nagyon izgalmas dolog, amit még ezzel kapcsolatban szeretnék elmondani. Az egyik, hogy a fesztiváloknak nagyon bejött például ez a formátum. Képzeljétek el, hogy a szezon elején, a Volton nekünk kellett állandóan megvárni, mire az RTL-esek megcsinálták a sztárokkal az interjút, és utána következtünk mi. És mire a szezonnak a vége felé értünk, és jött a Sziget Fesztivál, ez megfordult. És mi voltunk az elsők, akik megcsinálták az interjút, és utánunk jöhettek az RTL-esek, meg az összes többi médium. Gondolhatjátok, hogy nagyon mély megelégedésemre történt ez az egész. Nem azért történt ez, mert annyira zseniális munkát végeztünk, benne van a pakliban, de nem ez volt az első. Azért történt ez, mert egész egyszerűen a Sziget is rájött arra, hogy lehet ő a saját maga médiumja, beküldheti a saját embereit interjút készíteni, megvan neki a saját csatornája ahhoz, hogy ilyen anyagokat leadjon. Felmerül a kérdés, hogy oké, persze, de hát egyébként mindenki tévét néz, és akkor ez is valami fűri a hóbort, mint a youtuberek, meg nem tudom. Mit szólnátok, ha azt mondanám, hogy körülbelül 21-22 adást összeadva egy hét alatt a Sziget Fesztivál idején összehoztunk egy 623 000-es nézettséget. Amikor ilyen számokat látunk, és ehhez még hozzájönnek a későbbi kattintások és megosztások, akkor világossá válik, hogy olyan embertömeget érünk el, és olyan embertömeget érnek el azok, akik az utóbbi időben egyre inkább teret adnak ennek az új kezdeményezésnek, amit nem lehet most már lesöpörni az asztalról, nem lehet azt mondani, hogy ez egy fura hóbort. Ez a dolog történik, és alapvetően határozza meg a jövőnket médiakezelési szempontból. Azt gondolom, hogy ha már transzparencia, meg nagyon őszinték vagyunk, akkor annak van értelme erről a témáról beszélni, hogyha nem csak az új műfajnak az előnyeiről beszélünk, hanem arról is, hogy az úttörés közben milyen banánhéjakra leltünk, amiket bizony azért érdemes lenne a jövőben kiküszöbölni, mert egyelőre elég drámai hatásaik tudnak lenni.
Az egyik nagyon egyszerű, és tévésként elképzelhetetlen, hogy az ember ilyet csináljon, mert hogy más technikával dolgozunk. Mi történik akkor, amikor véletlenül valamelyikünk megnyomja a selfie kamerának a gombját élő adásba, akkor ahelyett, hogy az izgalmas tartalmat kapná a néző, a hülye fejünk jelenik meg egész egyszerűen a sok száz vagy akár 1000 néző előtt. Illetve a másik nagyon vicces dolog, amikor egész egyszerűen rossz Facebook oldalra jelentkezünk be, és ott kezdünk el élőzni. Velünk megtörtént egyszer, hogy az egyik fesztiválnak az oldalán egy galéria megnyitót kezdtünk el közvetíteni. Egészen addig történt ez, amíg az ügyfél kommentben nem írt oda, hogy Gergő, szerintem rossz helyen jársz. Valami nem stimmel, és az az elképesztő pánika, hogy olyankor az ember megöli az élőadást, az nagyon vicces tud lenni. A tapasztalatunk viszont az, hogy ezek a dolgok egyáltalán nem számítanak. Nem számít, hogyha elönti a pír az arcodat, hogyha zavarba jössz és van egy nyelvbotlásod. Nem számít, hogyha valamelyik kolléga valami nagyon furcsa dolgot csinál, vagy egyáltalán olyan dolgok kerülnek be a képbe, amik nem oda valóak, amire nem készültél te, mint műsorvezető, vagy mint vendég, riporter alany. Mert az emberek nem azért követnek ilyen adásokat, mert tökéletességre vágynak. Az emberek azért követnek élő adásokat, mert őszinte, valódi, minőségi kukkolási élményre vágynak. Nem arra van szükség, hogy tökéletesen komponált képeket figyelhessünk, hanem hogy ilyen műsorokat tudjunk követni. Én ennek fényében szeretném megköszönni mindenkinek, aki az elmúlt egy évben bármilyen formában is lehetőséget adott arra, hogy ez az úttörő munka tovább menjen, és gratulálok mindenkinek, aki hasonlóban kipróbálta magát. Titeket pedig arra szeretnélek bíztatni, hogy a jövőben gondoljátok újra, hogy milyen viszonyban vagytok a nyilvánossággal, a szerepléssel kapcsolatban, és hogy hogyan kezelitek a különböző médiumokat, mert mindez a következő néhány évben alapvetően fogja mindezt átrendezni. Nagyon szépen köszönöm.